Szép estét kívánok, köszöntöm a fehérvári beszélgetések nézőit. Folytatjuk azt a sorozatunkat, amelyben bemutatjuk a Fejér megyei Szent György Egyetemi Oktatókórház orvosait, azokat az orvosokat, akik sokat tettek azért, hogy ez az intézmény ma már Magyarországon mindenképpen az élvonalba tartozhasson. Vendégem pedig Móricz István, orrfülgőgész főorvos, tisztelettel köszöntöm. Üdvözlöm. Ahhoz, hogy azt a páratlan életutat tudjuk értékelni, ami az öné szakmai emberi életutat, ahhoz egy kicsit evezzünk a mélyre, és nézzük meg, illetve beszéljünk arról, hogy miként választott hivatást magának. Hiszen egy középiskolás fiú elindul az útján, és hát az az útválasztás az elkíséri az életében. Miként gondolt, és mikor gondolt először arra, hogy az orvosi hivatást választja? Gimnazista koromban. Nagyon sokáig hezitáltam az irodalmi jellegű tevékenység és az eredetileg is gondolt orvosi pálya között. Volt egy csodálatos biológia tanárunk, Sávai László, aki olyan mértékben fölkeltette az érdeklődést, hogy nehezen tudtunk szabadulni tőle, és aztán így választottam az orvosi pályát. Nehéz útja volt, ugye azt tudjuk, hogy negyedjére vették fel az egyetemre, de azt gondolom, hogy ez nem szekte kedvét semmiképpen sem. Hogy hát 4 évet, ennek különböző elsősorban politikai okai voltak, mármint az édesapám részéről, de végül is sikerült. Hát sok mindent csináltam, közben voltam uránbányász, sorkatona, és aztán végső soron sorkatonaságból sikerült beugranom az egyetemre. Nem volt könnyű a 4 éves kihagyás, mert nagyon sok minden elmosódott, tehát újra kellett tanulni. Kicsit idegen volt az is, hogy ekkora volt a távolság a évfolyamtársaim, csoporttársaim is köztet, de aztán ez elmosódott. Egy nagyon jó egyetemi társaságban éltem, nagyon jó kapcsolatokkal, és a gimnáziumi baráti kapcsolatok és ezek az egyetemi kapcsolatok később rengeteget segítettek abban, hogy nehéz és súlyos esetekben közvetlenül tudjunk egymással kapcsolatot teremteni. Telefont kellett felemelni, és segítettünk egymásnak. Mert az akkori kijelölt betegutakon haladva ez ingoványos területbe is a semmibe vezet volna. Egy olyan időszakban került ön is Pécsre, azért mondom, hogy ön is, mert hogy az elmúlt jó néhány beszélgetésünkben megtapasztalhattuk, hogy a Pécsi Orvos Egyetem akkori tanárai, professzorai olyan szintet képviseltek, ami páratlan, én azt gondolom, a magyar oktatás történetében és az orvos egyetemi oktatás történetében pedig mindenképpen. És érdekes, hogy mindenki említi azokat a professzorokat, mint az alapot, akiktől megkapták mindazt, ami máig elkíséri őket. Ön kiket említene ebből a legendás időszakból? Nagyon nehéz. Valóban egy nemzetközi szinten is olyan tudostársaság oktatott bennünket, Szentágotai, Romhányi, Ernst, Hámori, Lissák, Grastyán, Kerpelfronius, nem is tudom folytatni. Igen. Tehát hihetetlen szellemi erőt taszított bennünket, hogy szinte kényszeresen abban, hogy tanuljunk, de mind közöttük az, aki a legközelebb vitt bennünket az orvosi etikához, az orvosi gondolkodáshoz, és nem csak azért, mert helyi kötődése van, Romhányi professzort említeném, aki a megholtakból nyert ismeretek szintézisével egy olyan kapcsolatot, szellemi kapcsolatot volt képes kialakítani a különböző szakmák között, amely páratlan. Később is gyakran előfordult, amikor nehéz helyzetbe kerültünk, rágondoltunk, hogy mit tenne ilyenkor Romhányi, és az esetek gyakorlatilag döntő többségében megtaláltuk a megoldást, mint hogyha szellemileg irányított volna bennünket.
rendkívül fontos pillanat, amikor, és óvatatlanul bekövetkezik, vízválasztó, ahogy tetszik, a szakirányválasztás. Önnél ez hogy volt? Miként döntött az orrfülgégészet mellett? Érdekeltek azok a szakmák, amelyek részben belgyógyászat, részben pedig sebészeti profillal is rendelkeznek, és a fülorrgégészet ilyen. Sokrétű, igen kiterjedt diagnosztikai terepe van, és a műtéti lehetőségei, bár ugye kis aránylag kis területre korlátozódik, de hihetetlenül színes. És akkor mi már éreztük azt, ami később a végzés, amikor bekövetkezett, hogy gyökeres változás előtt állt a szakma diagnosztikailag is, és sebészileg is. Ugye régebben a klasszikus fülorrgégészeti sebészetben a szanálás, tehát a betegségnek az elsöprése, megszüntetése volt a cél, és arra nem nagyon volt lehetőség, hogy a beteg életét kímélendő még valamilyen funkciót is meg tudjanak tartani. Tehát például a fülműtéteknek a jelentős része rombolással járt, halláscsökkenéssel, de hát ez volt az ára annak, hogy a beteg meg tudjon gyógyulni. És abban az időben, amikor én aztán a klinikára kerültem, 67-es végzésem, egyetemi végzésem után, akkor következett be egy olyan váltás világszerte, amely gyökeresen megváltoztatta az egész fülorrgégészet profilját. Én nekem dr. Alföldi Jenő személyében olyan professzorom volt, aki nagy tudású ember volt, és volt egy olyan tulajdonság, amely nagyon szokatlan, nem volt féltékeny. Segítette fiatalokat, megértette törekvéseket, és ha ő nem is tudta mindig megcsinálni, előfordult, hogy próbálta az új metódust, és valami nem sikerült. És akkor elhangzott a szájából az, ami számomra egészen csodálatos. Azt mondta, hogy na, ez nekem nem egy fiam, de te próbáld meg, biztosan sikerülni fog. És ebből az úriember magatartásból született meg a Pécsi Klinikán a modern mikroszkópos fülsebészet, melléküregsebészet, Bauer és a funkció megőrző, tehát a beszédképességet megtartó kégerák sebészetnek a megindulása, Cigner akkor még adjunktusok voltak vezetésével. Tehát találkozott az elmélet és a gyakorlat? Tehát a tanultakat, Igen. A tanultakat gyakorlatban is Igen. elkezdték Igen. tudni megvalósítani. Igen. Ez tehát nagy áttörés volt? Nagy, óriási áttörés volt, és ez volt a szerencse, pontosan ennek a személyi összetételnek köszönhetően, hogy ami a világban akkor megtörtént, az szinte egyidejűleg megtörtént a Pécsi Klinikán. Hadd mondjak egy példát. A fülsebészetben régen kétféle műtéttípus létezett, mind a kettőnek az volt a célja, hogy a betegséget eliminálni, hogy a beteg élete megmaradjon. Ez szükségszerű rombolásra járt, mint az előbb mondtam. És akkor hivatalos nevén tümpanoplasztika, de hát beszéljünk magyarul, tehát a rekonstrukciós sebészet, fülsebészetnek a megindulása történt. Ez azt jelentette, hogy a dobüreget, a dobüreg alkotó részeit, tehát a hallócsontokat, dobhártyát, amikor a betegséget már eltüntettük, újra fölépítettük. Tehát lett új hallócsontláncolat, új dobhártya, és ezzel gyakorlatilag visszaadtuk a betegnek a hallását. A másik példa a melléküregsebészetben, hogy újra azt kell, nem mi találtuk föl, csak újra fölfedeztük a kímélő, tehát orrüregen belüli feltárást, amely mindenképpen könnyebbség volt a betegnek, és eredményében ugyanolyan jó, ha nem jobbat mondott, mint a külső feltárás. A gégészeten nagyon nagy előrelépés volt az, hogy megtörtént a mikroszkópos, endoszkópos, altatásos gégevizsgálat, rendkívül részletgazdag képet nyertünk, és akkor indult el az a törekvés, hogy nem az egész gégét kell eltávolítani, hanem a daganat elhelyezkedésétől, kiindulásától függően meg kell próbálni megmenteni a hangszalagi részt, tehát azokat a részeket eltávolítani, amelyeken a daganat ül, de biztosan nem érinti a funkcionális részt. És szerencsére a magyar népesség abba a népcsoportba tartozik,
ahol inkább a Gége fölötti területen keletkeztek a daganatok, mint lejjebb. Ezek nagyon szép törekvések voltak, és nagyon szép eredményeket is sikerült elérni velük. Ez rendkívül fontos időszak volt, tehát ugye tudjuk, hogy 1971-ben szakvizsgázott, igen. És nyilvánvaló, hogy azok a gyakorlati tapasztalatokat, amelyeket megért a diagnosztikában és a műtéti eljárásokban, nagyon sokat tett hozzá a későbbiekben is. Ez egy kivételes lehetőségre tekintett rá? Tehát úgy, hogy oda kellett figyelni minden egyes pillanatra, gondolom. Igen. Igen, a Pécsi Klinika ilyen szempontból rendkívül szerencsés helyzetben volt, egy olyan igen-igen magas szintű szellemi kapacitással rendelkezett, amely egyedülálló volt az országban. És még egy egyedülálló dolog jellemezte, hogy dolgozhattunk, sőt dolgoznunk kellett. Tehát a fülészettől a nyaki műtétekig mindent kellett tudni csinálni egyforma szinten, és rengeteget operáltunk. Ez volt az egyik, a másik pedig az, hogy akik oktattak bennünket, azok kétkezileg is oktattak, tehát asszisztáltak időkorlátozás nélkül, szinte kéz, mint a régi mesterlegényeknél, kézből kézbe adták át a tudásukat, és csiszoltak bennünket azzal, akikké váltunk. Nem is lehetett véletlen nyilván, hogy 7 esztendő elteltével már is megtalálta egy komoly kihívás, mondom én, hiszen Ausztriába került Linzbe 1978-ban. Igen, miként élte meg ezt a meghívást, illetve az ott töltött időszakot? Ez egy óriási lehetőség volt, és nagyon örültem neki, az ottani osztályvezető Ausztria egyik legkiválóbb fülsebésze volt, viszont a többi terület az nem működött a fülészet színvonalának megfelelően. Én Ausztriában, ugye ismert 70-es években a magyar és az osztrák rendszer közötti különbség, én a technikai tökéletességen elámultam, a munkaszervezés pontossága elkábított szinte, és megdöbbentem azon, hogy mindent, tehát az alapműtéteket, a mandulaműtétet, orsvé műtétet, poripot, stb. Mindent altatásban végeztek. Előfordult velem az a, most már azt mondom, hogy szinte szégyenteljes pillanat, amikor egy 4 hónapos csecsemőt ügyeletben hoztak, megvizsgáltam, fel kellett szúrni a fület, és én úgy magyar módon úgy se tudja, úgy se érzi, úgy se fog emlékezni rá, fel akartam szúrni, hát hihetetlen megrökönyödést váltottam ki, kivizsgálták, előkészítették, intubálták, altatták, és utána tehettem a dolgomat. Óriási tapasztalat volt, megjegyeztem, és minden törekvésem az volt mindenhol, ahol új munkahelyre léptem, hogy ezt a szellemet, ezt az emberies hozzáállást meg tudjam valósítani, és bárhova mentem, az altatásos úgynevezett, úgy hívtuk akkor, hogy lógófejes mandulaműtét, az endoszkópos melléküreg sebészet, alapfeltétele volt annak, hogy az állást elfogadjam, már az, hogy a műszerezettséget biztosítsák a zavartalan munkához. Rendkívül fontos, hogy amit mondott, hiszen amikor hazaérkezett és az Uzsoki utcai kórházba került, nyilván a Linzben tapasztaltakat próbálta hasznosítani. Sikerrel járt? Teljes mellszélességgel, és ugye ebben a Cigner Jenő volt az osztályvezető, ő csábított el, hogy úgy mondjam, sikerrel jártunk. Sikerrel jártunk azért is, mert az ottani anesteziológiai osztály másodfőorvosa, egy osztálytársamnak a bátyja volt, gyerekkori jóbarát, úgy mondom, rendkívül segítőkész, és ezt például, ezt a mandula, lógófejes mandula műtétet gyerekeknél gyakorlatilag 1-2 hónapon belül bevezettük. Nagyon jó kapcsolat volt az altató és intenzív osztállyal, és ez rendkívül sokat jelentett abban, ami Cigner tanár fő törekvése volt velem együtt, hogy az úgynevezett beszédmegtartó gégesebészetet fejlesszük és kifejlesszük. Az volt a budapesti felállás, hogy az Országos Onkológiai Centrum mellett az Uzsoki Kórházban működött a második telekobalt centrum német professzor vezetésével, kiváló szakembergárdával,
és ami most ugye onkológiai címen működik, az ott már bőven működött, a sugárkezelő és a sebész, a két legfontosabb személy. Hetente összejöttünk, minden beteget megvizsgáltunk, az ottani sugaras kollégák tökéletesen tudtak gégét tükrözni, ami ugye abból a vetületből fontos, hogy a gégemozgást csak élő emberrel lehet nézni, altatott betegen nem tudjuk megítélni. És ez döntő a műtét típusának az eldöntésében. Ezt a megoldást egyébként Pécsről hoztuk magunkkal, ott már amikor oda mentem, akkor létezett ez az úgynevezett onkológiai bemutató, amelyből aztán a mai napokra ez az onkológiai tím fejlődött ki. Az elveket és a gyakorlatokat tehát sikerült összhangba hozni. Igen. És ez, tehát ez hasznosult a későbbiekben is. Igen. Mi vitte Siófokra? Akkor volt a szegedi professzorváltás, úgy tűnt, és ahogy be is következett, később Cigner tanár elment Szegedre, bizonytalan volt az utódlás. És Siófokon utódot kerestek, ott is voltak barátok, osztálytársak, meghívtak. Én örültem neki, 8 zavartalan évet tudtam dolgozni, vittem magammal mindent, amit tudtam a fejnyaksebészetig bezárólag. Ebben óriási segítségem volt az, hogy a kapcsolat az Uzsoki Kórházzal, tehát a Telekobalttal megmaradt, ugyanígy a Pécsi Anyaklinikával szintén barátok ültek és segítettek, és jó partner volt Csingár főorvos, az anesztéziológus főorvos, akivel azzal kezdtük, hogy a lógófejes mandulaműtétet bevezettük, az endoszkopos melléküreg sebészetet. Szóval meg tudtam valósítani mindent, amit elképzeltem. Tehát Bolyai János mondta, hogy a semmiből egy új másik világot teremtettem. Ez egy kicsit önnél is így van, hiszen a Siófok után Székesfehérváron is egy olyan helyzetbe csöppent, ahol valamit meg kellett valósítani azokból, amit adott esetben ebben a kórházban még nem igazán így csináltak, ha úgy tetszik, hanem a saját szakmai elveik mentén. Ez a Siófokra, ez a Székesfehérvárra kerülés, ez egy egészen különös dolog. Dr. Rül János volt a főorvos, és meghívott. Ez egy olyan váratlan, megtisztelő gesztus volt, amit a mai napig csak tisztelni tudok, és örömmel emlékezni rá. Ez szinte páratlan a szakma történetében. Természetesen pályáztam, meg is nyertem. 92. május 1-én foglaltam el az állást. Meg kell mondjam, hogy Rül János a Pécsi Klinikán adjunktusa volt Bauer Miklósnak, aki akkor volt ott gyakornok és tanársegéd, tehát ő tanította Bauer Miklóst, akitől én szinte az egész tudásomat, kétkezi munkámat, gondolkodásomat tanultam. Tehát ennek a Bauer Miklósnak a tanítványaként kerültem annak a helyére, aki Bauer Miklóst oktatta, tehát bezárult a pécsi kör, és nagyon jó érzés volt ilyen körülmények között osztályt kapni. Rülfőrvos úr elképesztően biztos alapokra helyezett osztályt adott nekem, de alapvetően a klasszikus fülorgégészetre alapozva, és ezen az alapon gondosan lépésről lépésre mindent fel tudtam építeni. Kezdtük itt is a lógófejes mandulaműtétekkel, amit aztán egy-két év alatt kiterjesztettünk az egész populációra, tehát a felnőtteket is altatásban operáltuk, és ez a törekvés, hogy lehetőség szerint altatásban operálni, oda vezetett, hogy ma a műtéteknek több mint 90%-át altatásban operáljuk az osztályon, vagy operálják az osztályon, most már így kell mondanom. Ez országosan is kiemelkedő arány. A Pécsi Klinika volt ugye a Durántúlon a vezető intézmény, és a Pécsi Klinikáról szerzett tapasztalattal, tudással bevezettük az endoszkópos melléküreg diagnosztikát és sebészetet. A fülműtéteknél, amiről az előbb beszéltem, tehát a hallásjavító műtéteket, azt is kibővítettük. Van egy elcsontosodásos betegség, az otoszklerózis, amely belső fül megnyitással járó műtét típussal visszaadhatja hallást. Ezt is csináltuk. Bevezettük a pajzsmirigy műtétet, a fültőmirigy műtéteket, kooperációban a szemészekkel a könnytömlő műtéteket orron belüli megoldással, tehát nem külső műtéttel, és természetesen a fejnyaksebészetet.
Én nem akarom ismételni magam, amit elmondtam, a funkció megőrző, tehát a beszédképességet megőrző műtétekről. Ezen a területen úgy léptünk tovább, hogy meg tudtuk oldani azokat a műtéteket, ahol hiánytalanul el lehetett távolítani a daganatot, de olyan nagy maradt a hiány, hogy életképtelenné tette volna a beteget. És akkor már kidolgoztak olyan műtéttechnikákat, tehát lebenyes pótlásokat, amelyeket bátran alkalmaztunk. Ezek messze túlléptek a fülorgégészetnek a szűk korlátain, mert például az úgynevezett melkasi lebeny, az azt jelentette, most mutatom magamon, hogy innen a melkasról vettünk egy akkora bőrlebenyt, amely be tudta fedni a hiányt, és azt a mellizommal és a mellizommal levő érrendszerrel együtt vittük föl a nyakra, és így tudtuk zárni a hiányt. Ez egy gyakorlatilag kifogástalanul működő rendszer volt. Alkarról is vettünk lebenyt, ott ér-ér összeköttetést teremtettünk a befogadó területtel, és meg kell mondjam, hogy ez a munka sikeres volt. Tehát minden műtétnek, főleg az onkológiai részen van egy átlag statisztikája, és én örültem neki, hogy a mi eredményeink ezen az átlag statisztikán felülléptek. Sok száz, több mint 1000 beteget kezeltünk, és így váltunk a Pécsi Klinika és az Országos Onkológiai Intézet mellett a Dunántúl harmadik legnagyobb onkológiai centrumává. Azt hiszem, hogy ez annál is inkább fontos, hiszen most emberöltönyi távlatokról beszélünk, hiszen ez tette lehetővé a későbbiekben, hogy a Szent György Kórház az legyen, ami. Hiszen a különböző szakirányok jószerivel a hasonló változásokon ugyanúgy átmentek, de hát a fülorgégészet volt az egyik legdinamikusabban fejlődő ágazat. Hát a fülorgégészet a többihez viszonyítottan kicsi szakma, tehát ugye van a nagysebészet, melkassebészet, ott vannak a belgyógyászati osztályok, tehát alapvetően egy kórháznak a profilját ők szabják meg, ugye ez az általános nézet. Én meg kell mondjam, hogy mindenféle nagyzolás nélkül büszke vagyok arra, hogy a fülorgégészet terén tudtam valamit tenni. Ezt a munkát elismerték azzal is, hogy a közéleti tevékenységben tisztségeket tudtam betölteni, évtizedeken keresztül tagja voltam az országos vezetőségnek, sőt, 20 éven keresztül a legmagasabb szakmai fórumnak, a szakmai kollégiumnak, ahol két cikluson keresztül titkár is voltam. Itt például tudtam segíteni Pitel professzornak, aki jó barátom a Pécsi Klinikán, hogy a kokláris implantátum, tehát a süketember hallóvá tétele programban megadjam neki az indulásra szükséges segített, adminisztratív segítséget. A makulátlan szakmai élet útja után következett a búcsú, ami nem volt búcsú, hiszen tudjuk, hogy 2005-ben ment nyugdíjba, de mégsem ment nyugdíjba természetesen. De ezt már megszoktuk az orvosoknak. Igen, 2005-ben mentem nyugdíjba, és akkor volt egy nem teljesen szerencsésen választott utódlási szakasz, amely mindössze 7 hónapig tartott. Az akkor megválasztott vezető felmond, vagy ott hagyta az osztályt, a felbomló félben levő osztályt, és akkor a kórház vezetéssel együtt az a megoldás született, hogy dr. Rühl Miklós, aki a jelenlegi osztályvezető, de akkor az életkora miatt még kinevezhető nem volt, de megbízták osztályvezetéssel, és kvázi az én elméleti szakmai felügyeletem alatt dolgoztunk ebben a párosban 2 évig, akkor kinevezték osztályvezetőnek, akkor kezdődött a tényleges nyugdíjas korszakom, amelyben dolgoztam, sokat dolgoztam és örömmel dolgoztam, egészen addig, amíg a járványnak a belépése el nem kezdett akadályokat gördíteni a munka után. Aztán ez a munka abba is maradt, és ahogy én elnézem a mostani fölállást és tekintettel vagyok az életkoromra, valószínűleg ez így be is fejeződött. Én minden esetre büszke vagyok arra, hogy olyan szakembergárdát sikerült nevelnem, amely ugyanazon a magas szinten viszi most is tovább az osztályt, mindenhol, tehát a fülészettől kezdve a fejnyaksebészetig. Büszke vagyok arra, hogy sikerült megvalósítani az újszülöttkori objektív hallásszűrést, amiért sokat dolgoztunk,
15 éven keresztül minden évben Pritel professzorral rendeztünk egy erre vonatkozó objektív audiometriás műhelyt, ami ebből a baráti összefogásból országos jelentőségű lett, mert végül is törvényerőre emelkedett ez. Rühl főorvos úr, mármint a Rühl Miklós, biztosította az újszülöttkori hallásszűrés utánkövetését olyan objektív vizsgáló eszközökkel, amelyekkel sikerült az audiológiai állomást a Pécsi Klinika mellett a Dunántúl legfejlettebb intézetévé tenni. A fejnyaksebészetet értő kezek dr. Vida István és dr. Keresztesi Márk főorvosok viszik tovább nagyon-nagyon magas szinten, nagyon gondosan és körültekintően. És én azt kívánom nekik, a mostani osztályvezetőnek és a majdani utódjának is, hogy ugyanolyan örömet lejjenek a munkában, mint amit én leltem évtizedeken keresztül. Történjék így. Köszönöm, hogy ezt mosolygós szemmel mondja. Mi pedig büszkék vagyunk arra, hogy elfogadta a meghívásunkat, és mi más kívánhatnék, mint jó egészséget. Vigyázzon magára, szükségünk van az olyan orvosokra, akiktől ma is tanulhatunk. Köszönöm, hogy megtisztelt. Én köszönöm a megtiszteltetést, hogy itt lehettem. Kedves nézőink, a fehérvári beszélgetéseket látták. Vendégem Móricz István orfülgégész főorvos volt. Köszönöm figyelmüket, maradjanak továbbra is velünk. Viszontlátásra!